so far. From my childhood to where I am now, I ain't gonna worry, I'll get along somehow. My mama had 'em, my mama had 'em too. I was born living with the blues. Ez 5 év, amióta itt vagyok, amelynek kapcsán azért évről évre visszatérő módon ezek a bizonyos templomi koncertek ismétlődnek. Azt hiszem, hogy igazolt bennünket, hogy kár lett volna félni, vagy bármiféle úgymond nehézséget támasztani. Annak ellenére, hogy mondjuk ez nem egy kifejezetten templomi műfaj, mármint a szakrális jelleget illetően, de ez egy fegyelmezett közösség, ezek nagyon tudnak viselkedni, és én úgy gondolom, hogy az akusztika miatt, mint lehetőség, azt hiszem Pakson ez a legideálisabb. Tehát ilyen alapon nekem kutya kötelességem volt igent mondani, amikor a Gárdai Gyuri barátunk megkeresett, hogy mi lenne, ha. Van még egy különlegessége ennek a dolognak, túl a helyszínen, amit én nagyon nagyra értékelek, hogy egy ilyen dinamikus fesztiválnak otthont ad a katolikus templom egy délelőtti koncertre, egy olyan fajta föllélegzésre, vagy egy olyan fajta zenei szertartásra, ha lehet ezt mondani, ami nagyon jól tesz szerintem az egész programnak. If I ever see my angel, I would thank him for being with me. Az én zeném a funky, a soul és a blues keveréke, de kedvelem a balettet is. I would tell him all about my life, and that I'm so glad that he's by my side. Azt hiszem, ez más, talán az atmoszférája miatt. De ez nagyon jó légkör. Oh, I'm so glad that he's by my side. A blues mindent jelent számomra. Azt hiszem, hogy minden zenei stílus a bluesból származik. Így hát a blues, hát igen, alap. És ez minden dalomban benne van, azt hiszem. Ez nem egy tipikus blues, de a blues mindenképpen benne van, mert hát a blues a kezdet. A blues és természetesen a jazz. De a jazz is a bluesból származik, és mindez a szívemből jön. I would ask him if there are some angels in the sky that could teach them how to fly.
hearts of diamonds. He was born a baby boy. Ezt a zenekart 1969-ben alapították, és csupán 3 évet dolgoztunk együtt intenzíven. A zenekar összetétele az első év végén is, és a második végén is megváltozott. Ez lett a legismertebb zenekar, és így ők adták el a legtöbb lemezt is, valamint egy nagyon befolyásos albumot készítettek, The Live Double album címmel 1971-ben. Ez az eredeti csapat. Teljesen ugyanazok a tagok, a szaxofonost leszámítva. Ő 2 évvel ezelőtt halt meg. Feleségem Barbara Thompson, aki az első 3 Colosseum albumon közreműködött, és együtt játszott velünk, de sohasem turnézott a bandával. Kaptam egy levelet egy osztrák lánytól, amiben azt írta nekem, hogy 71-ben elment egy Colosseum koncertre, és ott megismerkedett a férjével. 10 évig voltak házasok, majd elváltak. 27 év elmúltával újból koncerteztünk, és ő újra találkozott a férjével, majd ismét összeházasodtak. She's the best friend I ever had. Your bitter words today are another way of hiding how you feel, hiding what is real, what you're thinking of, you crying. Jim and I reformed it back in the mid-90s. Jim és én a 90-es évek közepén ismét útjára indítottuk a Yardbirds együttest, és új tagokat próbáltunk ki. Bizonyára tudják, hogy több gitárosunk is volt. Most egy egészen fiatal zenész játszik velünk, tehát úgy is mondhatnám, hogy a fiatal generációnak adtuk át a stafétabotot. Utazásaink során sok olyan fiatal zenésszel találkoztunk, akik azt vallották, hogy a mi zenénk hatására kaptak kedvet és kezdtek el játszani. Úgy gondolom, ez csodálatos, és nekem nagyon jó érzés olyan embereket látni, akik magukhoz emelik a gitárukat és elkezdenek egy bandában játszani. A 60-as években rengeteget utaztunk, és most nagyon jó látni a bekövetkezett változásokat. Például a 60-as években sohasem játszhattunk volna Magyarországon vagy Kelet-Európában. Ám 1989 óta számos alkalommal felléptünk Magyarországon és az önök csodálatos fővárosában, Budapesten. Budapest fantasztikus város, egyike a világ legjobb városainak. Elhihetik, én már sok helyen jártam. Sick and hard and lonely, deep in dark despair. I was in like the Boys Brigade, which is... Egy fiúcsapatnak kezdtem zenélni. A gyermekek egyfajta cserkés csapatban játszottak Angliában, ahová 11 és 18 éves kor közötti fiúk járhattak. Én játszottam a dobos szerepét, mert mindig is imádtam a dobot. Később,
16 éves lehettem akkor, London déli részén laktunk, átjártam egy közeli házba. Ott gyakorolt egy zenekar az egyik szobában, és én csak ámultam, hogy ez mennyire csodálatos dolog. A 60-as évek Shadows dalait játszották. And I know, boy, wish she had me back again. We developed all our own style, trying to... Később kifejlesztettük saját stílusunkat a Yardbirds-el. Megpróbáltunk eltérni a hagyományos blues irányzattól, amely nagyon kiszámítható volt. Változtattunk a zenei stíluson. Régi blues dalokat kezdtünk el játszani. We started off, covering some of the old blues records. Mindig is ismertem a Yardbirds együttest, hiszen édesapám zenész, ő is gitározik, mint én. Így sokfajta zenéről hallottam, beleértve a Yardbirds-et is, és természetesen azt a 3 gitárost, akik a rock and roll blues változatát vezették be ebben az együttesben. Nem kell, hogy felsoroljam őket, hiszen mindenki tudja, kik voltak ők. Azért megpróbálom a saját stílusomat érvényre juttatni. 22 éves vagyok, de soha nem szerettem volna utánozni bárkit vagy bármit. Próbálok önmagam lenni, hiszen a blues zene nem azt jelenti, hogy utánozol másokat, hanem a blues érzelmekről és szabadságról szól. You do have to sort of perform. Igen, elő kell adnod magad minden este, és nehéz egy műsort jól megcsinálni, mert az emberek elvárják tőlünk, elvárják a Yardbirds-től, és még ha fáradt is vagy egy hosszabb út után, próbálj meg minél több kávét inni, és légy teljesen önmagad. De már az, hogy a csapatban játszol, nagy lökést ad neked, ha jól akarod csinálni. I don't need no doctor, I don't need no pills, I don't need no doctor. Két folyó között születtem, és Hollandia többi részén azt mondták akkoriban, hogy felénk csak parasztok laknak, no meg, hogy nagyon kevesen vagyunk. De amikor kezdtem felcseperedni, sok hippi, olyan 70-es évek típusa lakott felénk. Így aztán nagyon fiatalon ismerkedtem meg velük, úgy 11 éves koromban. A legjobb barátom 60 éves, és ő volt az, aki megmutatta nekem a temérdek blues zenét, például a 10 Years After-t, Chris Farlow-t, a Colosseumot. Mindezt 11 éves koromtól hallgattam, így aztán fogalmam sem volt arról, hogy akkoriban milyen fajta zenéket játszottak. Számomra csak a jazz és a blues volt az igazi. By the same time, my dad bought me a guitar because that was the only thing I was talking about. Akkoriban kaptam édesapámtól egy gitárt, mert másról nem is bírtam beszélni. De mindemellett sokan befolyásoltak gimnáziumi éveim alatt, így tovább tanulásra adtam a fejem. Ez akkor tájt lehetett, amikor 18 éves elmúltam és megismerkedtem feleségemmel, aki cseh származású, és mind a mai napig mellettem van. A blues mindig is fontos része volt az életemnek. Így 18 évesen alapítottam első zenekaromat és kezdtem el játszani. Az egyetlen dolog, ami számított, az öröm volt, amit más embereknek és magamnak adhattam a zenével. Néhány év múlva elkezdtem egyetemre járni, és mire végeztem volna, megkaptam életem első lemezszerződését. Így sose fejeztem be az egyetemet. Azóta folyamatosan játszom, és teljes mértékben elégedett vagyok. Harmadik alkalommal járunk itt Pakson.
Első alkalommal fogalmunk sem volt, hogy mire számíthatunk, azután láttam, hogy sok-sok kedves ember fogad bennünket, és a Blues Fesztivál szervezése is igazán nagyszerű. Számos blues stílussal és zenésszel találkozhatsz itt. Engem hidegen hagy a pénz és a hírnév, én csak egyszerűen élvezem a zenét. Már az első alkalommal nyilvánvaló volt, hogy ami itt van, az eltér a megszokottól. Más, mint mondjuk Hollandiában vagy Németországban. Sokkal jobban hasonlít a 70-es évek nagy zenei fesztiváljaira, és mi pontosan ezt szeretjük. Egy kicsit olyan, mint egy nagy hippi találkozó, nincs szoros időbeosztás. Paks tényleg azokért az emberekért van, akik zenélni jöttek ide. Második alkalommal már egy nagy család tagjaiként köszöntöttek bennünket, legalábbis mi így éreztük, de valóban így is volt. És íme harmadik alkalommal is meghívtak bennünket, és megkértek, hogy vegyünk részt ismét a fesztiválon. Olyan, mintha hazajönnénk, és ez egy kicsit furcsa. A világ sok részén játszottunk már, és imádom az ehhez hasonló helyeket. Bár Magyarország nagy ország, és egy hollandus számára Paks is nagyváros, ez a város mégis belefér a szívembe, és pontosan ez az, amit szeretek benne és az itt élőkben, mert otthonos. Five children in my family, 3 girls and 2 boys. Mi 5-en vagyunk a családban, 3 fiú és 2 lány. 13 éves koromban kezdtem el gitározni, és 1 évvel később 14 évesen alapítottam első zenekaromat. Iskolákban, ifjúsági klubokban játszottunk, és végül 20 évesen váltam hivatásos zenésszé. Sokszor felléptünk Angliában, majd külföldön is, végül eljutottunk Hollandiába, Németországba és Amerikába. Nemrég új zenekart alapítottunk. Tim a dobos, Blake Ritchie gitározik, és valóban fantasztikusan játszik. Emellett még csodálatos dobos is. Fantastic bass player, fantastic drummer. Love, speak to me. Love, speak to me now. Love, speak to me. I've been playing with Cliff for the last 6 years, off and on, and we met in a pub. Cliffel már vagy 6 éve játszom, egy pubban találkoztunk, ahogy az manapság szokás. A hely pedig azért különleges, mert összehozza a zenészeket, akik ott kedvükre játszhatnak. Általában vasárnap délutánonként jelentünk meg, és mondjuk 3 órától egészen éjfélig játszottunk. Akkortájt nemrég hagytam ott a munkahelyem, hogy a zenének élhessek. A gépiparban dolgoztam, és a dobolás kedvéért feladtam az állásom. Hát így történt minden, és így találkoztam Cliffel, miközben mindketten zenéltünk. Előbb leültünk egy italra, majd jókat nevettünk és játszottunk, végül kiderült számomra, hogy Cliff nagyon jó zenész. Látod rajta, ahogyan játszik, ahogyan jelen van a zenében az egyéniségével, és persze lehet szavakkal elmondani valamit, de az ember sokkal kifejezőbb, amikor egy hangszeren játszik. Végül megkérdezte, hogy lenne kedvem vele dolgozni, és én kaptam az alkalmon. Mindennek már 6 éve, de mind a mai napig nagyon jó barátok vagyunk, és a zenében is együtt élünk. I love the Cliff Moore band, you know. I love the energy it's got. Imádom a Cliff Moore zenekart, imádom a benne rejlő energiát. Még többet szeretnék zenélni, mert a zene valójában egy nagy utazás, és úgy gondolom, hogy csak az elején tartunk. Nagy utat kell még megtennünk, szeretném hinni, hogy még sok év zenélés vár ránk, és hogy még sok embernek játszhatunk majd. Uh, 12 éves koromban kezdtem el játszani, és 16 évesen találkoztam Cliffel. 15 vagy 16 évesen. Akkoriban édesapám zenekarában játszottam, és Cliff pont beugrott egy gitáros helyére, aki nem jött el a fellépésre. Nagyon fiatal voltam és tapasztalatlan, és Cliff csak játszott, én pedig csak ámultam. Ő nagyon-nagyon jó gitáros, én pedig fiatal és tapasztalatlan voltam, de akkor kezdtünk el együtt játszani, és azóta is ebben a zenekarban vagyok. Úgy 14 éve ismerem Cliffet, és az utóbbi néhány évben kezdtük el újra összehozni a csapatot, hiszen gyakran dolgoztunk másokkal is.
Például én is játszom egy másik blues zenekarban, szintén a Bristolból származó Eddie Martinnal. Elég jól ismert zenész. Így aztán Cliffel befejeztük a Cut című lemezünket, és most kezdtük el igazán terjeszteni, és igyekszünk minél több fellépéskor bemutatni. Csodálatos Magyarországon lenni. Mindenki olyan kedves és barátságos. Tell me what's the matter, what you gonna do? First you say you love me. I started out 2000-ben léptem fel először, amikor még a hagyományosabb blues zenét játszottam. Innen indultam el a pop blues felé, később pedig a rock blues érdekelt. Mostanában azt hiszem leginkább rock zenét játszom, mely a bluesban gyökerezik. És nagyon szeretem, semmi más nem számít, csak az energia, csak mi hárman együtt a színpadon. Csak a trió és a zene. Többet szeretnék játszani, és több időt tölteni a színpadon. Európában turnézni, koncerteken fellépni, és persze zenélni, nevetni, utazni, új országokat és városokat megismerni. Minden zenésznek, akivel együtt dolgozom, akikkel találkozom, azt az egyet mondom, hogy a teremben nem te vagy a legfontosabb, hanem a közönség. Ők fizettek azért, hogy téged láthassanak, és amíg a szervezők tisztelettel bánnak velem, addig én is mindent megteszek a jó előadás érdekében, és mindent beleadok. Még akkor is, ha csupán 5 ember van jelen, de akkor is, ha 5000. Ez az én véleményem. And that's it. That's all I think. Yeah, this stuff I gotta bust your brain out, mama. Nem tudom, nem emlékszem olyan időkre, amikor a blues ne lett volna jelen az életemben. Mindig is ismertem. When she's walking through the clouds, when the circus mom dance running around. Nagyon régóta együtt gitározom a Siteki Zoli barátommal, akusztikus gitáron, szobahőmérsékleten, és egyszer játszottunk egy múzeumban, egy virág kiállítás megnyitón, és akkor az annyira érdekes volt, hogy körénk gyűltek ott az emberek, ott volt a tévéiradó, felvettek minket, aztán meghívtak egy rádió műsorba, ott is gitároztunk élőben, és többen betelefonáltak, hogy hol lehet ezt a zenekart hallgatni, és magától nem mi alakítottuk a zenekart, hanem csak az ötletet kaptuk erre a megalakulásra. Most már 5 éve körülbelül. Óvodás korom óta én azon gondolkoztam, hogy hogyan lehetnék én énekesnő. Csak hát a családban is voltak erre próbálkozások, és mondjuk a nővérem a tükör előtt énekelt egy ilyen dezodoros flakonba, és mindenki kinevette ezért, és azért én ezt egy kicsit eltitkoltam. De középiskolában azért már fény derült rá. Énekkaroztam, irodalmi színpadra jártam.
itt állunk Kovács Antallal, aki a barcelonai olimpia hőse, és Paks szülötte az atomerőmű területén, itt a magyar Nobel-díjasok között. Antti, megígérted, hogy körbevezetsz minket a városon. Sajnos ugye esik az eső. Igen, azt terveztem, hogy a Dunán folyamatosan végigmenve megnézzük a főbb állomásokat. Sajnos az eső miatt ez talán elmarad, úgyhogy amennyit száraz lábbal meg tudunk csinálni, majd megmutatom. Egy másik alkalommal szívesen elvinnék benneteket a Dunára is, ugye, és onnan legszebb a Paks, és az erőmű is, de hát most így jártunk. Jó. Különben Antti még arról híres, hogy tulajdonképpen ő a legalacsonyabb magyar olimpiai bajnok. Elindulhatunk? Menjünk. Jó. Mesélj valamit nekem Paksról. Mi az, amiért szereted? Itt születtél. Paksnak a meghatározó része a Duna, és azok az emberek, akik itt vannak. Itt olyan értékek vannak, ez egy halászfalu volt, amihez megérkezett az atomerőmű most már majdnem 30 éve, és ez a kettő dolog eléggé összemosódott most már. Az a kultúra, ami régről itt volt, az megmaradt, és hozott egy gazdasági jólétet az atomerőműben, és az a sokféle ember, aki mindenhonnan jött. Mindenki hozott magával egy kis jó dolgot, és az egész összekovácsolódott azzal, ami most már nincs ilyen gyütment, meg őspaksi. Ez egy nagyon jó kisváros. Welcome back, my friends, to the show that never ends. We're so glad you could attend. Come inside, come inside. Emerson, Lake and Palmer were called. Az Emerson, Lake and Palmert heavy metalnak címkézték. Ma ez már nevetségesnek hangzik. Ma, ha valakit megkérdeznek, hogy milyen zenét játszik az ELP, és valaki azt mondja, hogy kortárs zenét, akkor azt mondják rá, hogy akár azt is mondhatjuk. We play contemporary music, whatever. We didn't have a definite name like. Nem volt ennek konkrét megnevezése, mint például népzene, ahogy például Bob Dylanre utalnak. Hungary? Well, I know it's steeped in Magyarország? Tudom, mélyen gyökerező zenei kultúrával rendelkezik. Magyar népzene az igen. Of course, Bartók used a lot of Hungarian folk music. Bartók nagyon sok népzenei elemet használt. Én is készítettem egy Bartók adaptációt Allegro Barbaro címmel, amit később a Barbárnak neveztek. Úgy gondolom, hogy az én zenémnek az alapja az európai zene. Mint ahogy Vaughan Williamset az angol népzene inspirálta, Sostakovicsot az orosz népzene, Bartókot a magyar népzene, Saint-Saëns a francia népzene. A közönség 10 Years After számokat akart hallani, ezért elhatároztuk, hogy újra összehozzuk a 10 Years After-t. Az eredeti gitárosunk, Alvin Lee már nem vállalta, mivel már 75 óta nem játszottunk együtt, kivéve néhány kivételes alkalmat. De szerencsénkre rátaláltunk Joe Goochra, és nagyon jól tudtunk együtt dolgozni.
A Woodstock című film megváltoztatta az egész zenei ipart. Azóta lett igazi üzlet a zene, amit már nem amatőrök irányítottak. Beléptek a marketing szakemberek, és elkezdtek zenekarokat gyártani a pénzkeresési céllal. Ezáltal elveszett a zene spontaneitása. Örömmel látom, hogy visszatér a zenében a spontaneitás. A fiatalok is egyre inkább vevők rá. Az is igaz, hogy ez még mindig egy underground dolog, mint ahogyan a mi zenénk is az volt. Optimista vagyok a jövővel kapcsolatban. Szeretném a világbékét, de tényleg, igazán szerencsésnek mondhatom magam, mert remek családom van. Azt csinálom, amit szeretek. Mi mást kívánhatnék még? Talán annyit, hogy szeretnék még élni egy pár évet. When things are down, yes you love like man. Love all you can. Blue skies are coming back. That I know for sure. I don't wanna sing the blues no more. Well, we just love it. I mean, Hungary is very nice for us. It's Nagyon szeretjük Magyarországot, és egész Európát. És Európa is szereti a zenekarunkat és a zenénket. Évek óta vannak itt rajongóink. Először a kommunizmus alatt jártam Magyarországon, és azóta is rendszeresen visszajárok. Nagyon szeretem a magyar embereket, mert nagyon lelkesednek a zenéért. How they spent the life of their they paid the score. I don't wanna sing the blues, no, no. I think the reason why they love the music is because. Szerintem az emberek itt azért szeretik a zenénket, mert a kommunizmus alatt könyörögni kellett érte, ugyanúgy, mint Kelet-Németországban. Amikor Kelet-Németországban leomlott a fal, akkor az emberek sírva jöttek oda, és szorongatták a kezemet, hogy Chris Farlow, akit ők a titkos rádiócsatornákon hallgattak 20-30 éven keresztül, most ott áll előttük személyesen. Szinte sokkolta őket az élmény. Nagyon örültem neki, de sajnáltam is őket a 40 évnyi kommunizmus miatt. Ugyanez a helyzet a magyarokkal, szovjeturalom alatt éltek, de már elmentek, és az angolok megjöttek. Az angol és amerikai énekesek. És mi szívből énekelünk, és ezt szeretik hallgatni az emberek. Azt hiszem, hogy a rockzene mindig megmarad. Lesznek olyan idők, amikor más lesz népszerű, de a rockzene örök életű szerintem. Szerintem a Nazareth is sokáig fog még zenélni, ameddig csak bírjuk. Ha arra gondolunk, hogy milyen korszakalkotó zenekarok működnek, olyanok, mint az AC/DC vagy a 10 Years After, biztosak lehetünk abban, hogy ez tovább él majd a gyermekeinkben is. Régebben sokat játszottam népzenét a skót dudán, és rájöttem, hogy a legtöbb nemzet nem kedveli ezt a hangszert. De nem így a magyarok. Igaz, hogy létezik olyan magyar hangszer, hogy duda. Öröm Pete-tel játszani, Don pedig tulajdonképpen maga egy rock legenda. Az övé az egyik legjobb hang, amit valaha hallottam. A basszusgitárosunk pedig egészen fantasztikus zenész. Hét éves kora óta játszom a fiammal, már vagy 30 éve. Otthon a házunkban van is egy stúdiónk. 5 fiam van, és mindannyian zenészek, így aztán együtt szoktunk játszani, jammelni. Ő a legidősebb.
And we jam, you know. He's the oldest one. Steve egyszerűen mesés, mindannyian mesések, nagyszerű zenészek. Nagyon szerencsés vagyok, hogy ők vannak nekem. I'm very lucky to have all these people. I'm hoping to grow up to be a man one day. Remélem, hogy egy napon megkomolyodok. Szeretem, amit csinálok, azt hiszem, jó apa vagyok. És azt hiszem, hogy elég jó nagyapa is. Próbálok kedves lenni az emberekkel, akkor is, ha ők nem azok velem. De szeretem, amit csinálok, és megpróbálom a lehető legjobbat kihozni magamból. People say it's nature healing from the deep, deep roots in the ground. But when the stars and the moon stop shining at night, the hellhounds stir around. I lived sort of all over the world. Szinte mindenfelé éltem a világon. Sokféle emberrel találkoztam Balin, Indonéziában, Szingapúrban, Hongkongban. Ezt például Balin szereztem. Egyiptomban, Kairóban éltem, és Alexandriában jártam iskolába. De éltem Új Delhiben, Bombayben, Kalkuttában, és iskolába jártam Zürichben. Well, I am my mother's child, and I know my father will. Interjúban valaki megkérdezte tőlem, mi is az a blues. Azt mondtam, a blues az érzelmeid azonnali kifejezése. A legtöbb ember nem is tudja, mit érez. Amikor Ázsiában voltam, és megkértem őket, hogy játszanak úgy, ahogy éreznek, azt válaszolták. Nem is tudom, mondd meg! De én nem tudhatom, hogy te mit érzel, hogyan érzel. Szóval nem tudták, hogyan is fejezzék ki, amit éreznek. Run, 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 and old man cry. You better run, run for your life. 'Cause tomorrow ain't promising nobody. Count your blessings tonight. What's all? Can you hear the boys screaming at your window? Can you feel bigger toys? You can have tomorrow. Hey, you, what you gonna do? I said, hey, you, what you gonna do? I was born in France. Ami engem illet, Franciaországban születtem, és Texasban nevelkedtem. Az édesapám a munkája miatt sokat utazott Amerikában, és vitte magával a családot. Ezért sok időt töltöttem Amerikában, és valamennyi időt pedig Franciaországban. Nem érzem magam sem amerikainak, sem franciának, nem is tudom, ki vagyok valójában. Talán csak világpolgár vagyok. Szerintem a nőket meg kell hallgatni. Szerintem a nők bölcsebbek, mint a férfiak. Nem a nők csinálják a háborúkat, nem is mennek háborúba, kivéve talán Miss Thatchert, de ettől eltekintve nem látni olyan nőket, akik háborúba vonulnának. Szerintem a szeretet a megoldás mindenre. Én a 70-es évek gyermeke vagyok. Az emberek gyakran Janis Joplinhoz hasonlítanak, ami nagy megtiszteltetés a számomra, de én nem akarok Janis Joplin lenni. Én Nina Van Horn vagyok. De ha van valami, amit tőle tanulhatok, akkor az az, hogy a szeretet fontos. A szeretet a megoldás. Nos, azt hiszem, mindannyian nagyon szeretjük a zenét. Nagyszerű idejönni, ahol bluest játszanak, mivel mi nem játszunk túl sok bluest. Ez azért van, mert az Egyesült Királyságban inkább a klasszikus rockot és a soult szeretik. Szóval nekünk másféle repertoárunk van, sok különböző dallal. Ezért is nagyszerű itt lenni és olyan zenét játszani, amit szeretünk. Klasszikus rockot és bluest. Nekünk a zene szenvedély. Dolgoznunk kell, pénzt keresnünk, élnünk és élvezzük is a munkánkat. De amit igazán szeretünk, az a zenélés. Mindazoknak, akik néznek bennünket, üzenjük, hogy szeretnénk újra eljönni. Szóval kérlek titeket. Írjatok és kérjétek az Against the Grain-t jövőre is a Paksi Fesztiválra.
Magát a gitárt én 7-8 éves korom környékén kezdtem el, és első igazi nagy fellépésem az igazából itt volt 94-ben. Akkor voltam majdnem 10 éves. Zenével szeretnék foglalkozni világéletemben, ebbe is születtem bele, mert hát édesapám is gitáros, és hát neki nagyon sokat köszönhetek, mivel egészen pici koromban is, amikor otthon szólt a zene, akkor már így valamit éreztem, hogy ez nekem kell, és én is akarom csinálni. Fog like the morning, stumbling home. My head feel like lead, feet turn to stone. I say trouble, all I see, and the cold blue shining down on me. I left after the bomb went off, 2 or 3 hours afterwards. I just had to drive instead of catching a train. But I could have been on the train if I went earlier. But no, I think we're lucky they didn't set off a nuclear bomb in London. It could be much worse. Everybody's building ships and boats. I don't think about it, you know. I just do every year what feels right or what sounds right. So I don't try and think what I'm doing too much. I don't work it out. So I don't know. Come on without. Yeah. That's right. Yellow Sailor. This guy, come here. This guy brought me to Hungary for the first time, yes. And that was maybe 10 years ago or something like this. Roll me, baby, like you roll a wagon wheel. The music is played different in America, of course, because in America, we don't play music as a hobby. Very, very few people in America play music as a hobby. It's a job, and they play it different. They play it very. Back ain't I got no bone. Come on down, y'all. We always try and give it a positive image because it's not only negative; it's everything. It's life music. You know, it's just life stories. So we always try to make it look positive. We always try to look positive, look nice. Rock me, baby. Rock me, baby. When my baby started to talk, man, she can boogie all night long. Music in my life is always 100% around and inside my ears, but it's not always blues music, it's all kinds of music. And that's what I like about the festivals over here when I compare them back home in Holland. When we have a blues festival, it's typically blues, all blues, nothing but blues. And here you can hear flutes and accordions and everything, violins, for instance. That's beautiful. 1, 2, 1,
Things rarely develop the way that one expects. The future is hard to foresee. Mennyire vagy itthon Pakson? Hát most már úgy érzem, hogy nagyon, mert nem tudom, 12 éve van ez a fesztivál, és én azt hiszem, hogy legalább, mit tudom én, 9-szer voltam már itt. Igen. Tehát valami okból minden évben visszahívnak. Nem tudom, miben hibázok. There is no true love at all, except the one that you find in adultery. És mi az, ami leginkább mostanában foglalkoztat? Mostanában az a helyzet, hogy 2 hónapja szétment egy majdnem 15 éves szerelmi kapcsolatom, és írtam egy jó csomó jó keserű dalt, és lesz azokból is ma este. De azért nem fog zakogni a közönség. Hát remélem, hogy nem. But when did man ever learn from history? Kaktusz barátom, aki a főnök és rendező, ő tervezte ezt a fesztivált, és mi meg tevőlegesen hozzájárultunk akkor a 90-es évek elején. Sőt, én hoztam egy svájci együttest, akikkel én már akkor évek óta dolgoztam Amerikában és a Svájcban is, a Jamin együttest, és velük csináltunk egy hatalmas jam session-t, és mi is játszottunk, de nagyon jó volt az első fesztivál is már. A ragyogó volt az indulás, és azóta is jól működik a dolog. A Racka Jam a következőt jelenti. Racka, mert hungarikum, ilyen elég birka gyerekek vagyunk, és hasonlóaknak is muzsikálunk. Ilyen jó csibészes muzsikát, és a jam meg örömzene, tehát ez egy ilyen magyar jellegű örömzene. Mit ordítasz a kocsmába? Csárda funk! Mit ordítasz? Eleget van? Csárda funk! Csárda Funk a lemeznek, az egyik lemezednek, új lemezednek a címe. Ez nyilván ugyanezt akarja. Persze, mert ez kamu világzene, tudod, és benne kell lenni, a csárdát ismerik Németországban, azt a szót, a funkot meg az egész világon, és ez ilyen sikerhajház cím, tudod. Ez a Kárpát medence, veled kislány egész éjjel, otthon vagyok benne. 13 éves fesztiválból 12. éve vagyunk itt. Ez már valamit jelent. A Blues Fesztiválhoz nagyon érdekes a kötődésem, mert én akkor kerültem ide Paksra, Pécsről, miután elvégeztem az egyetemet, amikor itt az első Blues Fesztivál volt, még az első helyszínen, az Erzsébet szálon, azt hiszem, hogyha jól emlékszem. Belső vágyam az, hogy legyen egy saját zenekarom a jazz műfajon belül. Nagyjából összeállt, akkor mi is már rendszeresen résztvevői voltunk egyébként ennek a fesztiválnak.